Torre del Lago Puccini egészen más hangulatú hely, mint a tengerparti városok vagy a márványhegységek világa. Itt a táj csendesebb, lassabb és befelé figyelőbb. A település a messze Csuccoli tó partján fekszik, és éppen ez a vízparti nyugalom tette különlegessé Giacomo Puccini számára is. Puccini 1891-ben érkezett ide először, és annyira megszerette a helyet, hogy később itt alakította ki otthonát. Torre del Lago menedék volt számára, egy olyan világ, ahol a természet, a tó, a nádasok és a csend egyszerre adtak pihenést és ihletet. Sok híres operája is ehhez a helyhez kötődik. Ettől Torre del Lago nem egyszerűen egy szép tóparti település, hanem egy olyan hely, ahol az operatörténet egy része valóban megszületett. Itt ma is minden Pucciniről szól. A villa, ahol élt, ma múzeum, a tópartján pedig minden nyáron megrendezik a Puccini Fesztivált, ahol operái szabadtéri színpadon kelnek életre. Ettől a hely múltja nem csak emlék marad, hanem ma is hallható és látható valóság. Torre del Lago Puccini szépsége abban rejlik, ahogy a táj, a zene és az emlékezet lassan összekapcsolódik benne. Érdemes ide ellátogatni és egy jót sétálni, illetve gyönyörködni a tó szépségében. Hatalmas színpadban ellátott létesítmény és óriási nagy nézőtér, itt pedig szabadtéri koncertek szoktak lenni. Nézzetek meg egy előadást egy szabadtéren, csodálatos, ugyanúgy, ahogy a szegedi szabadtéri színpadoknál is. Fantasztikus élmény egy előadást megnézni. Szóval javaslom, hogy sétáljatok itt egy nagyot, ez is egy jó program itt a környéken, hogy megyünk tovább. Ez az a hely, ahol könnyű elképzelni, hogy a csendből egyszer csak dallam lett. Pietrasanta első pillantásra csendes, elegáns toszkán kisvárosnak tűnik, de nagyon gyorsan kiderül, hogy itt minden a művészet körül forog. A település Versiliában fekszik, nem messze a tengertől, az Apuán-Alpok lábánál. Pietrasantát 1255-ben alapították, és történetét hosszú ideig Pisa, Lucca, Genova és Firenze vetélkedése alakította. A főtéren, a templomok között, a szűk utcákban és a kisebb terekben is azt érezni, hogy Pietrasanta nem múzeumszerűen őrzi a művészetet, hanem együtt él vele. Ezért olyan különleges a hangulata, egyszerre középkori, toszkán és meglepően kortárs. Pietrasanta szépsége nem harsány, inkább abban rejlik, hogy itt a város ritmusa nyugodt, mégis minden részletében érezni lehet az alkotás jelenlétét. Ez az a hely, ahol a művészet természetesen símul bele a mindennapokba. Lucca egészen más ritmusú város. A reneszánsz falak ma is teljesen körbezárják a történelmi központot,
és fentről nézve szinte nem is erődnek, hanem egy nyugodt, zöld övezetnek hatnak a város körül. Bent, a szűk utcák és terek között Lucca múltja szinte minden lépésnél jelen van. A Piazza dell'Anfiteatro különösen jól mutatja ezt. A tér egykor római amfiteátrum helyén alakult ki, és az ovális formája ma is őrzi ezt a nagyon régi alapot. A város fölé emelkedő tornyok közül a Torre del Ore a legmagasabb. Eredetileg a Quartigiani család tornya volt, majd a város megvásárolta, hogy ingyen mérjék az időt egész Lucca számára. Ettől ez a torony nem csak kilátópont, hanem annak a jele is, hogyan lett egy családi hatalmi jelképből a város közös ritmusának része. Fentről nézve Lucca szépsége nem harsány, inkább abban rejlik, mennyire zárt, rendezett és arányos maradt. Ez az a város, ahol a falak, a tornyok és az utcák együtt őriznek meg valamit a középkori és a reneszánsz Itália nyugalmából. Pízában először a falak és a kapuk adják meg az érkezés érzését. A középkorú városfalakon át belépve egyszerre tárul fel a Piazza dei Miracoli, ahol a dóm, a keresztelőkápolna és a híres Ferdetorony együtt a középkori Píza erejét mutatják. Ez a város egykor tengeri köztársaság és valódi tengeri hatalom volt, és ennek a nagyságnak az emléke ma is ott áll a téren, fehér márványba írva. A Ferdetorony története azért különleges, mert eredetileg egyáltalán nem ilyennek szánták. A 12. században kezdett el megdőlni, amikor az alapjai alatt a puha, egyenetlen altalaj nem bírta el egyformán a sólyt. A torony a következő évszázadokban egyre jobban megdőlt, és a 20. század végére már körülbelül 5,5 fokos volt az eltérés a függőlegestől. A folyamatot végül mérnöki beavatkozásokkal állították meg, az 1990-es évektől 2001-ig tartó helyreállítás során stabilizálták a szerkezetet, és a dőlést nagyjából 3,97 fokra csökkentették. Ettől lett a torony egyszerre történelmi emlék és a statika egyik leghíresebb csodája. Aztán, ahogy elindulunk a folyó felé, Píza hirtelen más arcát mutatja.
Az Arno partján már nem a monumentális tér uralja a látványt, hanem a város ritmusa, a hidak, az utcák és a víz fölé hajló házsorok. Itt áll a Santa Maria della Spina is, ez a kicsi, fehér gótikus templom, amely szinte ékszerként ül a folyóparton. Ettől lesz Pisa több, mint egyetlen ikonikus torony, egy város, ahol a nagy jelképek, a finom részletek ugyanannak a történetnek a részei.